első, amire nagyon kíváncsi vagyok, Chris Advice vissza fog térni valaha? Van egy jó ötletem, srácok, van egy jó ötletem. Emlékeztek az izére? Mikor egy papírra felrajzolsz egy ilyen izét, és rá kell írni, hogy yes, no, tudod? Ez melyik volt? Tudod, egy Charlie, vagy mi a volt a neve? Na nézzük, mit találtunk. Kis izé, asztalos a téma. Jó, hoppá! Halljátok? Micsoda munkás, szorgos ember voltam az első napokban. Na figyelj! Így jó. Így, ugye? Hogy van, várjál? 100% veszély. Azért azt felírtam, jó? Már félni kell amúgy, ja? Srácok, már érzem ezeket a rossz energiákat. Már érzem a rossz energiákat, azt kell, hogy mondjam. Ez meg se fog itt maradni. Ceruzával kell? Szerintem nekem van olyan? Nekem nincsen ceruzám. Hozni kéne ceruzát. Hozok ceruzát, jó? Meghoztam a ceruzát. Ez elég veszélyes játék, vagy hát ez amúgy egyébként nem is játék. Hallottam sztorikat, hogy a gyík embereknek van ehhez közük. Többet nem mondhatom, mert félek, hogy a biztonságomat veszélyeztetném ezzel. De ja, az első, amire nagyon kíváncsi vagyok. Chris Advice vissza fog térni valaha? Ne! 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 Papi, bazd meg! Oh. Na jó, várjatok. Papit a ufók vitték el? Valami nem működik, várjatok. Papit az ufók vitték el? Életben van papi? Úristen! Mikor gyertyát kell gyújtani, én úgy hallottam, várjatok. Nyugodtan tegyetek fel a csevegőfalon kérdéseket. Bármilyen kérdést fel lehet tenni, és itt ki fog derülni az igazság. Valaha el fogok jutni az Epstein Islandre? Yeah! Jó! G! Létezik út a Béke szigetéhez? Jó kérdés. Jó, tegyük fel. A Béke szigetére. El lehet jutni? Létezik a Béke szigete? Úristen! Arra az irányba kell menni, ez azt jelenti. Jó. Kérdezzetek. Igaz, hogy több mint 30 centi a faszom? Ugye ezt mindenki tudja rólam, de most itt kiderül, hogy nem hazudok nektek, mert sokan nem hiszitek el. Hiába a prófok, amiket küldtem a kislány. Szóval, igaz vagy nem igaz, hogy 30 centi plusz a faszom, Charlie? Ne, ez nem igaz. Hazudik! Ő sem tudhat mindent jól. Jó, következő. Igaz, hogy én vagyok Magyarországon a legjobb Twitch streamer? Yes, beátment. Jaj. Égi erő megrángatta a testemet. Jós kártyákkal esetleg foglalkozik az úr? Persze. Mindenféleképpen, vagy mindenféle ilyesmi dologgal, bűjbájjal foglalkozom. Ez a hivatásom, ez az életem. És kölök voltam. Úristen! Küldtek pénzt! Krajzó X harmadik. Szeretném magam befizetni eme összeggel. Rendben. Mi lenne a kérdése, kedves Krajzó úr? Mr. Krajzó. Mit szeretne megtudni, jövő jóslás? Rendben. Kiterítem a kártyáimat. Egy pillanatot szeretnék kérni. Már is kiterítem a kártyáim. Ez egy új módja egyébként a jóslásnak, amit most fogok alkalmazni. Bár ahogy látom a kártyákra nem futotta. Nem. Ez egy új jóslási dolog lesz. Itt az úgy működik, hogy le kell játszom egy meccset, mert nincsen Stardropom. Oké. 3 kártyáért fizettem, rendben. Ez így igaz, uram. Jelezni? Jó. Tudjuk. Itt a energiákból már éreztem egyébként, nem kellett volna megemlíteni, de köszönöm, hogy szólt. Nézzük az első kártyáját kedves Krajzó úrnak. Azt gondolnád, hogy ez egy rossz kártya. Dead. Ami nem a dead amúgy, de nem baj. Halál. Az egy rossz dolog. De jelezném, hogy ez nem rossz dologként rossz dolog. Ezt úgy szeretném megmagyarázni, hogy az életedben
Meg fog halni egy olyan dolog, amit alapból utálsz. Ez olyan halál, ami jó. Ez egy jó halál lesz. Egy olyan dolog fog elhalni, amire mindig is vágytál, hogy elhaljon. Szóval szerintem mehetünk is a következő kártyára. A sztár. A csillag. Hát ugyebár, ez nagyon jó jel, ahogy látod. Hogyha pucéron egy kis tavacskából öntenéd a vizet, feletted megjelenne egy hatalmas csillag, és kívánhatnál egy nagyon szép dolgot. Azt pontosan nem tudom megmondani, hogy pontosan mi fog történni, mivel rajtad múlik, hogy mit kívánsz. De fontos, olyan sose kívánj, ami másoknak rossz lehet, mivel akkor hatalmas kalabajkát okozhatsz. Szóval, igen, menj el egy tóhoz pucéron. Jaj. Nézzük. Jaj ne. Ez viszont nagy baj. Még egyszer bejött ez a kártya. Ez azért hatalmas probléma, mivel hogyha 2 ilyen kártya van, az nem azt jelenti, hogy egy jó dolog fog elhalni, hanem egy olyan dolog, ami rossz dolog, és nagyon nagy baj lesz. Sajnálom, barátom, egészséget kívánok, és akkor további adományokat várjuk. Triple T. Na jó. Van egy ingyenes ajánlatom, hiszen Triple T nekem is hatalmas barátom. Triple T nem halhat el, ezért most csinálni fogunk neki egy jó bájigét. Egy jó kívánságot fogunk tenni. Triple T-nek egy izét fogunk csinálni, egy védőpajzsot, hogy ne legyen vele soha semmi baj. Mert ez most engem is megrémisztett. Felírjuk a nevét elsőnek is. Triple T. Fel van írva. Fontos, hogy húgyszínű izét használjatok. Ja, de ti ilyet nem használhatok, mert ilyen energia csak rajta. Már elnézést kérek, elfelejtettem. Már is mondom, hogy mit írtunk a lapra. Tripla T. Ne halljon meg. És legyen szerencsés. Ennél több nem is kell. Illetve még egy kereszt. Biztos, ami biztos. És most ezt el kell juttatnunk, ezt az üzenetet. Triple T-hez. Elkészült a jó kívánságok repülője. Ezt most Tripla T-nek elküldjük, hogy szerencsés legyen a családja, és ne történjen semmi probléma vele. Ez egy védőpajzs ige. Ezt figyeljétek. 3, 2, 1, kilövés! Triple T!